Biztos. Az ő ostoba, nem, az én ostoba osztálytársam, aki mellékesen az ő bátyja, így a vesélyét rúdosta a pincében, bazdmeg. Én meg menekültem előle, amikor ott vinyogva fetrengett a földön, bazdmeg. Akkor volt az a menekülés, Csiko! Csiko! Iszonyúan féltem tőle. Így kis, ilyen baby pose-ba nyomta, bazdmeg. A köcsög ismerősöm, aki a mellékesen a bátyja. Nem a barátod, nem a barátod, az az ismerősöd. Vasal csizmával rugdosta, bazd meg őt közben esélyen, bazd meg. Na, de bírja. Ja, de bírja. Kenny. Kenny, bazd meg! Aztán Kenny megnőtt, bazd meg, aztán visszaadta. És a Sanyát mikor hozott fel, azt mondjad inkább. Kit? Sanyit. Milyen Sanyi? A faszát a szájba, Sanyi. Miért? Karácsonyban az én dolgozom a pénzért, bazdmeg ott minden hétfőn 6-kor gályázok. 6-kor kerek! Minden! Jaj! 6-kor Üres volt. Igazad van. Igazad Igazad volt, tényleg vicces fölvenni. De... Minden fucking hétfőn 6-kor kerek! Mi legyen, menjek aludni Ezt a vagy? piát még lenyeled? Menjek aludni vagy? Ezért nem lehetnek jó dolgaink. Te mi holnap dolgozol? Menjek aludni vagy ígyok még egy dupla viszkit, mi legyen? Nem, én most holnap dolgozom. Megyek, hogy jövök, hogy dupla viszki? Ígyok szimplát. Már nem húzuljál vissza, bazdmeg, azt mondtad dupla. Ezek a gondok! Legyen, ami legyen!